Sziasztok srácok! Itt vagyunk Hajagoson. Eljöttünk egy 24 órás horgászatra. Az előbb megüdvözöltük a tómanót, most rajtunk a sor. Egészségedre már görbüljön. Sok nagy halat nekünk. Úgy legyen. Hogyha érdekel benneteket ez a kisfilm, akkor gyertek, tartsatok velünk, mi meg megpróbálunk nektek egy pár szép halat mutatni. Egészségetekre. Ma már nem megyünk haza kocsival. No, felállítottuk a sátrat. Cuccok még egy kicsit kint vannak. Ott már bent rotyog a fűtés. A botokat behúztuk. Az egyik pálcával itt a nyiladék környékén vagyok. Ott azon a részen, a másikkal inkább a narancssárga kis mellén, nem tudom mennyire látszódik. Oda vagyunk húzva. Most dobunk egy reggelit, utána folytatjuk ezt az egészet. Gondolkozunk még egy picit, én lehet, hogy beteszek még egy harmadik botot is. Aztán egy kicsit pihenünk, és igazából utána, ahogy alakul majd ez az egész, a lényeg, hogy összeteszünk valamit, vagyis megpróbálunk kiokoskodni valamit. Megjött az első hal Sanyinak, egy laza ejtős kapás. Már hal a szágba, és nézzük a téli peca első halát. 9 Most kilót van 9. mutat. Kilót visszavonhatunk, mert nem vizes a mérlegelő. Ez egy 8-as. 8-as. Nagyon jó. Idő Miami. Első halhoz képest nem is olyan rossz. Megérkeztünk. Hát srácok, itt vagyunk december. Megérkezett az első hal, az első kapás. Egy ejtős kapásra jöttem ki a sátorból. Visszamértük a mérlegelőt, és itt van ez a 8 kg-os szépség. El se hiszem, hogy itt decemberben sikerült még halat fognunk. Igazából nem készültem rá. A csali az dupla kolbászos oldódó csali volt. A tó 3/4-ére húztam beltetőhajóval. Nézzétek ezt a szépséget. Egyszerűen gyönyörű. Akkor engedjük vissza ezt a szépséget. Köszönjük szépen, hogy jöttél. Gratulálok, Sándor. Köszönöm szépen. Gratulálok.
Na srácok, bent vagyunk már a sátorba. Itt a fűtés. Lassan vacsorázunk. Visszaengedtük a halat, minden rendben volt, megnéztük a képeket, királyak lettek. Majd vágok ide be valahova képet. Aztán kajálunk még, utána szépen nyugovóra térünk. Na srácok, megérkezett az éjszakai vendégünk. Engedjük is vissza. Hát egy olyan 5-ös forma körüli. 5-ös forma körüli hal. Igazából nem teljesen őt vártam így az estére, de nem panaszom, nem látok. Pajtás másik irány. Úgy. Azaz. Elkövettük. Saját súly. Spicy mango. Ja, igazából ennyi. Frissítek egyet. Összehúzom a szerkot, aztán go aludni. Itt van egy újabb éjszakai porció. Hajnal 3 óra múlt. Igazából itt álltam a botok mellett és csipogott. Ejtős, húzós, úgy igazán nem húztál. Azt nézzétek. Dupla kolbászos golyó. Ott van benne a szájában, nagyon komoly. Ennyi srácok. Hát nem egy nagy darab, jó, mint az előző, ez az 5-ös forma, de decemberben szerintem ez egész jó. Jó reggelt srácok! Hát itt a reggel, éjszaka 3 kapásom volt, abból 2-t sikerült halra váltani. Megy a fűtés, egyáltalán nem fáztunk este. Na srácok, hazaértem épségben, kipakoltam már a kocsiból. A kiköszönést azt elfelejtettem felvenni, ezért most veszem fel. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett ez a kis film. Amennyiben tetszik, ezt egy lájkkal, illetve feliratkozással, illetve egy kommenttel tudjátok kifejezni. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok. További szép napot nektek. Sziasztok!